egyébként már be van raktározva itt bent a spájzba, be van rakva 10 darab optimalizáló egy koncentrátorral, amivel majd meg tudom oldani, mert nyáron itt nálunk a szomszédnak a fái már viszonylag kora délután elkezdik így ebből az irányból sorra árnyékolni ezt a belső napelemsort, és ezekre fel fogom rakni, csak most itt télen, amikor máshogy jár a nap, ilyenkor nincs értelme, mert ilyenkor viszont nincs rajta árnyék, de tavasszal, nyár elején az optimalizálókat is fel fogom szerelni, és arról is lesz majd egy videó, hogy egyrészt megmutatom, hogy működik, hogy kell felszerelni, meg hogy mi az értelme, meg hogy mekkora különbséget tud okozni, megnézzük majd a felszerelésük előtt egy délután, hogy hogyan alakul a termelés, meg megnézzük a felszerelés után, hogy mennyit hoznak, és akkor abból látni fogjuk azért, hogy mennyire érdemes ezekre költeni, azért ezeknek ára is van, majdnem annyiba kerül egy optimalizáló, mint egy napelemtábla. Na, mindegy, szóval erről is lesz videó.